Bármennyire is barátságosnak és nyugodtnak tűnik a világ itt a Maldív-szigeteken, nem szabad elfelejtkeznünk arról, hogy mégiscsak a természet részei vagyunk, és nem csak a szárazföld, hanem az óceán is tele van élettel, az emberre többnyire ártalmatlan, de olykor veszélyesebb élőlényekkel. És a pálmafák árnyékából, vagy a medence mellől kimozdulva bizony össze is futunk velük. Most követjük a rájaetetős csávókat, gyakorlatilag itt a part mentén végig etetik a rájákat. Balra egyébként láthatjátok itt a tengerparttal rendelkező kis bungallókat, ugye itt is laknak szálló vendégek, és ők egyből ide jönnek ki erre a partszakaszra. Itt találkozunk testközelben az egyik veszélyesebbnek számító tengeri élőlénnyel, a rájával. Napnyugta idején tapasztalt helyiek segítségével nézhetjük végig a vonulásukat a part mentén. Tőlem így jobbra szembe látjátok azt az éttermet, illetve azt a területet, ahol viszont a cápaetetés szokott történni. És igazából az ugye a szigetnek a legdélebbi pontja, a sziget széle. Útban a cölöpökön álló épületekhez mi magunk is bemehetünk a sekély vízbe. Itt egyből barátságos kis halakba botlunk, köztük néha egészen különlegesekbe is. Hogyha van nálunk némi kenyérmorzsa, hamarosan egész halrajok vesznek minket körbe. A nagy tömegekben mozgó makrélák között egy-egy pillangóhalat is kiszúrhatunk a kristálytiszta vízben. A sok hasonló példány mellett, hogyha szerencsénk van, időnként megjelenik egy-egy színesebb vagy nagyobb hal is. Előfordul, hogy a sok kis hal aztán valamilyen vízimadarat is a közelbe vonz, vagy épp egy-egy magányos rája, vagy kisebb méretű cápa is felbukkan. Főleg napnyugta környékén az is előfordul, hogy kis cápák egy csapata érkezik ide a sekély vízbe, és a sziget személyzete akár itt a part közelében is dob nekik néhány finomabb falatot. Gondolom ez a fajta etetés azért is hasznos lehet, mert így hozzászoknak a könnyű táplálékhoz, és sem ők, sem nagyobb társaik nem támadnak aztán a strandolókra. Ám így elnézve a vizet, különös érzés belegondolni, hogy ezek a ragadozók bármikor ugyanígy a közelünkbe úszhatnak fürdőzés alkalmával is. A sziget északi végén a kikötő mellett is hasonlóan gazdag élővilággal találkozunk, bár itt már mélyebb a víz, úgyhogy csak úszva szemlélhetjük meg közelebbről a halakat. Viszont a szakácsok a mögöttem lévő étterem ablakán előszeretettel dobálnak ki nekik finom falatokat, aminek hatására rajokba verődnek, és ilyenkor föntről a kis hídról is jól látszanak. A sziklás hullámtörőkön kisebb-nagyobb rákokat is találunk. Élőben feltűnőbbek, de most egy kis játék keretében megpróbálhatod megkeresni őket. Kommentben írd meg, hogy hány rákot találsz a képen. Az esti grillvacsorák alkalmával a jóborok és a friss gyümölcsök mellett sajnos a napközben látott kis élőlényekkel is találkozhatunk a tányérokon. A látványkonyhában végigkövethetjük a teljes folyamatot, ahogy a szakács különleges fogásokat varázsol az aznap még a környéken úszkáló halakból. A bevállalósabb vendégek a délután folyamán akár saját maguk is kifoghatják a vacsorának valót, kis csónakokban horgászhatnak. Én ezzel a lehetőséggel most nem éltem, de ide a grill étterembe is csak nézelődni jöttem kicsit. Ami azonban egy tényleg kihagyhatatlan állatos program a szigeten, az az esti cápaetetés. Az itt dolgozók vödrökből dobálnak nekik húsokat. A korlát nélküli híd felé nézve láthatod is, ahogy föntről a vízbe szórják az eleséget. Eközben a műsor néhány nagyobb termetű ráját is a helyszínre vonz. Ha most lenézel, meg is pillanthatsz egyet a vízben. Közben persze felmerül a kérdés, hogy mi történik, ha az etetés során valaki véletlenül csak úgy leesik a stégről. Szerencsére ilyesmire nem került sor, így ezek a nagy halak csak a nekik szánt eleségből lakmározhattak. Viszont ha kíváncsi vagy a Maldív-szigeteki és Srí Lankai utazásunk többi állomására is, kattints a jobb felső sarokban található linkre, és ne felejts el feliratkozni a csatornámra se. Kövess te is Magyarország első 360 fokos videóblogját!